Szarunk! Innen gyere, hozzábújt a genyő. Jó, ide szar! Jó! Akkor fog felállni, Joe. Hát, megy a üzére. Itt szarnak, látod? Városi rendőrség. Itt a lépcsőnél. Ide járnak szarni. Jó, nem szégyel magad, akárki jön te! Jó! Fúj! Jó! Akkor fog felállni. De hogy nem jön a szar? Lesz a genyő, mert rászállnak. Belé tapa? Jó! A bolond nem Jön normális. a genyő. Te szűcs szar. Nem bírtad ki. Uram! Te! Így a csendben lássa az arcad. Nadrág, minket.